megkérdezném még egyszer, ki nyeri a motor? Hát úgy látom, nincs itt senki, nem is hallottam senkit. Haló, ki nyeri a motor? No, drága gyermek, remélem itt vagy. Vagy a szülő, vagy valaki, aki igazolni tudja, hogy jelen voltál. A nyertes nem más, mint Vizi Kristóf Levente. Levente, Levente, itt vagy el, Levente, itt vagy el, Levente. De várjál, megkérdezzük, hogy hívják az utcát. Várjál. Gyerek, kérlek, mutatkozz be. Vizi Kristóf Levente. Hát ezt mindenki tudja. Milyen utcán laksz? Gyula út 5. Basszus, timmel, ő a nyertes! Egy nagy tapsot neki! Gyere csak, foglalj helyet, gyere! Egy fényképet, vagy valamit, vagy videót, vagy... Óriási! Nagyszerű! Gondolj, mit érzel? Mondjál valamit! Örülök. Örül, azt mondja. Mennyire örülsz? Nagyon. Mikor fogsz ráülni a Verdára? Mikor felnőtt leszek? Most, csüss rá! Hölgyeim és uraim, drága mezőkövesdiek, egy nagy tapsot! A 8. mezőkövesdi Tour de Mezőkövesd fődíjának a nyertese Vizi Kristóf Levente! Integessél, Levente!